Hello, everyone. Welcome. Today we have our Phoenix gift. DNA and the 12 new fibers equal evolutionary, wholehearted, magnificent, brilliant, amazing you. Didn't Hola a all todos. fit on the banner. Köszöntök Hola mindenkit! a todos. Hoy tenemos el ADN, las Megérkeztünk a 12 mai nuevas adásba, fibras y ese a evolucionario maravilloso, evolúciós alucinante te, a Főnix que no cabía ajándék, todavía csodálatos te, ez a en lényege. que Oh, no cabía en ese banner. Y ahí está. okay, let me get the chat over here. Everyone, oh my God, I'm in the gallery so I can see you all. Thank you for being here. Ahí los veo a Megnézem a todos. galéria Muchas gracias nézetet, por estar látlak acá. benneteket. Oh, this is wonderful. Say hello, tell us where you're from, or actually give us your time space coordinate on planet Earth, because you're from many places. És mivel nagyon sok helyről jöttök, Bueno, saluden, látom, cuenten ahogy de dónde köszöntök a son o chatben, denos és sus adjátok meg, hogy honnan coordenadas kapcsolódtok a temporoespacial. téridő Yes, and koordinációtokat. keep the blessings coming. I've got some serious healing going on in here. Así que y que vengan nomás las És bendiciones, que continúen llegando, miközben porque még hay kicsit várunk, una amíg seria érkeztek, sanación közben que gyógyulok én magam tengo que is, hacer. So mert ez a grateful to see you. feladatom. There's your beautiful faces. Nice to have you here. Thank you very much. Szóval nagyon jó, hogy Y itt es muy vagytok. lindo Köszönöm, hogy tenerlos jöttetek. acá. Oh, wow. Veo sus There's rostros. 12 pages here. Whoops. Wow. So I'm just going to see your faces. I see everybody who's here. Ah, Y let's ahí puedo ver a todos. Már Veo is sus látom a galéria rostros, los que están nézetet. acá. Sokan So this vagyunk is ma. the last activation I'm doing today. From here on out, they're actualizations. Az aktiválások Y esta es la sorában ez az última utolsó, activación que mert voy a estar jövőre, vagyis hát nem haciendo. De jövőre, már a aquí en jövőre van. más van a Ebben az ser évben jönnek aztán a actualizaciones. I see you. I megvalósítás could say all your names, but sorozatok. we'd be here then for the whole time. Podría Sip us decir sus coffee. nombres, pero vamos a estar Most a ahí todo neveteket el nem día. fogom mondani, Oh, mert it's sokan so good vagyunk to see nagyon. you all. Thank you again so much for coming. I get to finally give you this gift. És hát nagyon örülök, Y hogy gracias por végre át venir. tudom ezt az Finalmente les ajándékot logro dar adni este nektek. regalo. Okay. So for today, you're hearing translation in Spanish from Barbara. Y A por mai hoy están adást escuchando mi traducción en español. fordítjuk Soy Bárbara. spanyolra, Graciela Barbarával. stands by to also Graciela translate in Spanish if Barbara goes to another dimension. ott van a Y Graciela ahí mellékvágányon, está en megfigyeli a stand-by csetet, para de traducir en español. besegít, hogyha esetleg Barbara eltűnne az And éterben. you're going to say, I know you're not a good cook, but just, I mean, virtually. Virtualmente a otra dimensión. Mármint ha egy virtuális Lost my valóságba word. átkerülne. Luca is here and he's translating in Italian. Luca olaszra fordít, Luca está acá y está traduciendo al italiano. Bernie's here, she's translating in Berni pedig Hungarian. magyarra fordít, Bernie está acá y está traduciendo al húngaro. And Gustavo will be translating in Portuguese in another day or two. Gustavo pedig majd Y Gustavo va a estar portugálra, traduciendo al csak majd a portugués en 1 o 2 felvételről, días más. egy-két And nappal for those of később. you who are interested, once the replay goes up, within a day or so, we'll have an English-only version if you'd like to have that. És szintén egy pár también nap para que sepan, múlva una vez que lesz haya majd salido egy la külön, csak grabación, en angol unos verzió, Oh, días más mindenféle vamos a tener una versión tolmácsolás nélkül. solo en inglés. So happy to see you. I think I've said that 25 times already. You're probably going to hear it a few more times. Talán már 25-ször is elmondtam, Estoy muy de tényleg feliz nagyon örülök, hogy de látnak verlos. Creo benneteket. que lo he dicho 300 Tényleg veces, így is pero lo voy a decir gondolom, algunas még veces fogom más. is mondani. If all goes well, we will be we will have the activation. We have the document of the activation to send out to you today. Will we do that, Barbara, today? We will try to. We will Definitely. try to, right, in this reality. Good. Okay. És hogyha minden Y si jól todo megy, sale bien, les vamos a akkor estar ugye mandando lemegy el ma ez az documento con esta aktiválás, activación el día de hoy. és At least egy-két Peggy napon in belül English and Spanish. megkapjátok Okay, a okay, dokumentumot beautiful. is hozzá, So, tehát lehet majd otthon gyakorolni vele. activations to actualizations. I knew this last year, those of you who were studying with me, I kept saying that we were going to do actualizations. I knew the energy was changing.
És Y aki lo estuve már diciendo tavaly el is año pasado, yo velem sabía que íbamos a pasar de hangolódott, de elmondtam már activaciones akkor, a hogy idén actualizaciones. Yo az veía que la aktiválások energía helyét estaba átveszik az cambiando. úgynevezett And so I knew it megvalósítások. was time to finish the activations with the Universal Calibration Lattice. Yo sabía que era És momento de terminar las éreztem, hogy mikor van ott az a activaciones del pillanat, amikor entramado az de calibración aktiválások universal. vége So elérkezett activation, az just univerzális to give a kalibrációs little bit of hálóval, ugye clarity tavaly, to it, Y la activación, para entregarle un poco de és claridad, csak hogy kicsit just tisztába awakens, tegyük, introduce us, and prepares us to express, now I know this exists. hogy mi is az esto aktiválás. Az nos valami presenta y olyasmi, nos prepara ami felkészít para que bennünket digamos, ahora arra, sé que a esto valamire, existe. hogy az a valami most már Activations, működik, they are létezik, és tudok róla. evolutionary, initiatory, and essential as we have been evolving. Y És las activaciones az son aktiválások olyasmik, iniciadoras amikre y igenis bien igény elementales a volt, medida kellett, que hogy ez így vamos legyen, mert evolucionando. eszenciális So volt a today you and I fejlődésünk do the last szempontjából. actualization for ourselves and for this lattice structure that is part of who we are. És a háló Y hoy struktúra justo vamos a hacer számára la última ma lesz activación az para utolsó nosotros mismos y para esta aktiválásunk estructura del tehát. entramado. I'm looking at the chat. I'm seeing all your blessings and support. Thank you so much. Látom közben a csetet, Estoy mirando el nagyon-nagyon chat, köszönöm veo a todas sus bendiciones y támogatásotokat, su meg az apoyo, muchas, áldásokat, pero amik muchas felém gracias. áramlanak. Now, for this coming year in 2026, we have a series of actualizations with the lattice. És Y para 2026-ban este pedig año, el szintén a 2026, hálóval fogunk tenemos una serie de foglalkozni, de ezek ugye már actualizaciones del entramado. megvalósítások lesznek. And these are new frequencies to be chosen, functioning, and lived. Ezek új Y estas son nuevas frekvenciák, melyek frecuencias para működnek poder és megélendőek. funcionar y para vivir. I always told you I'm a practical mystic. Mindig azt Yo mondtam, hogy siempre les he gyakorlati dicho que soy misztikus una vagyok. mística práctica. It's my own miracle because when I first opened when I was 22, I was the most impractical mystic you could ever meet. Y eso Hát ez es algo que olyasmi, es ami actual nagyon porque érdekes, cuando tenía mert 22 amikor años 22 era la éves koromban mística más a legelső impráctica ilyen posible. misztikus In élményem volt, modern a day terms, I was out leggyakorlatlanabb there. Y en términos misztikus modernos voltam. estaba por allá afuera. Some people might say we're still out there, but I think we're doing quite Amikor well. valahova oda kikerültem, Algunas personas pueden decir que van, aki azt todavía mondaná, hogy estamos por továbbra is allá, ott pero yo creo vagyunk, que estamos de bastante bien. meglátjuk, And hogy so ez hogy this is, működik. in these frequencies, you say, now I am this, now I do this. A megvalósítás Y en estas frekvenciáival frecuencias tú azt dices, mondjuk, ahora hogy yo soy ez esto, és ahora ez yo vagyok, hago most már ezt esto. meg is We are teszem. taking the balance of being and doing to another level. Egy újabb szintre Estamos visszük llevando a el equilibrio de ser létezés y és a hacer a cselekvés otro nivel. egyensúlyát. And yes, to be very present in our bodies, we have some amazing frequencies for 2026. És valóban Y estar bien csodálatos presentes en el frekvenciák állnak cuerpo, előttünk tenemos 2026-hoz. frecuencias asombrosas Okay. este año. So now I'll talk about this for just a few minutes before we go to our slides and then we go to our activation. Y ahora voy a Erről hablar de beszélnék esto egy solo por picit, unos amit momentos itt antes fogok de a entrar a nyakamon, nuestras láminas mielőtt még y a luego a képeket nuestra megnézzük és activación. az aktiválást elvégezzük. I'm going to cry. Hopefully it stops. Úgy Voy a tűnik, sírni llorar y fogok, remélem ojalá majd me pueda elmúlik. detener. So life gives us many gifts. Szóval az Y élet la vida nos sok-sok entrega muchos ajándékot ad. regalos. Some are wrapped in joy and laughter, and some arrive wrapped in challenge and surprise. Van olyan, ami nevetésbe, Algunos que örömbe van vienen con csomagolva, és hát risas de van olyan is, ami alegría y sírásba, otros meg vienen könnyekbe. con sorpresa. As evolutionary beings, our practice is to receive all of these gifts as opportunities to remember and become more of who we are. Y como És evolucionaria, yo recibo estos valóságteremtőként regalos ezeket az como ajándékokat oportunidades de lehetőségekként recordar y ser más de fogadhatjuk quienes el, hogy somos. I emlékezzünk love többre the heart abból, akik emojis. I vagyunk. love seeing your smiles. We all here can agree the words are hard, but we know that there's more to us than we can see. Las palabras son difíciles, Nehezek pero ezek a sabemos que hay szavak, más de nosotros de lo que de podemos ver. több We mindent also tudunk know that we are meglátni. learning to incarnate, to embody more of who we are. Y también És sabemos azt que is estamos tudjuk, hogy aprendiendo a többet encarnar értünk más de meg quienes abból, somos. hogy többet is Now, who testesítünk we meg are, abból, akik each one of vagyunk. us will define that ourselves. És az, hogy kik Ahora, vagyunk, quiénes azt somos, mindannyian cada uno de egyénileg nosotros va a határozzuk meg. definir eso por sí mismo. So it's to become more and express more of who we are.
es Úgyhogy ez ser y valami expresar olyasmi, más de hogy quiénes többet somos. fejezünk And ki the abból, akik circuitry, the vagyunk, lattice, which we'll take a look és a at in a minute, háló, is a structure I was given, and I'll talk about that in a little bit. a háló Y el entramado, struktúrája, amit que meg is ahora lo nézünk, vamos meg a majd egy ver, es kicsit una beszélek is estructura que se me róla, entregó és a amit mí. kaptam évekkel Let me finish ezelőtt. talking about this for just a De minute. először még Y befejezem, déjenme hogy terminar de erről hablar de beszéljek esto por itt un a nyakamon. momento. Okay. So there are experiences, we all know of near-death experiences. Mindannyian tudjuk, Y hogy hay vannak olyan experiencias, tapasztalások, conocemos las amiket halálközeli experiencias élménynek cercanas a la nevezünk. muerte, There are also near-death life De experiences. vannak olyanok is, amiket úgy y hay hívhatnánk, hogy experiencias de halálközeli vida cercanas a la muerte. életélmények. I often refer to them as Phoenix experiences, and I'm sure many of you have different experiences to share. Ezekre Y yo én muchas veces me főnix refiero a ellas como élményekként is experiencia utalok, Fénix, és y me biztos imagino vagyok que benne, muchos de hogy ustedes nektek is tienen vannak ese ilyenek, tipo de experiencias amikről para compartir. mesélhetnétek. When the Native American Little Hawk gave me my middle name Phoenix, I really wish I'd asked for unicorn. Amikor Cuando az la indián chamana törzsfőnök nativa a americana főnix nevet adta eh, nekem, me entregó most már este bánom, hogy nem az nombre unikornist Fénix, yo kértem quería que a fuera főnix unicornio, helyett. But I must acknowledge this is the time to Phoenix, all of us, the entire planet, each one of us, yes? Ám el kell y debo ismerni, reconocer que fel este kell es el ismerni, momento hogy para ez az ser a un pillanat, Fénix, amikor un főnixek Fénix, todo lehetünk el az egész planeta, bolygó, ¿cierto? igaz? So when I went to the emergency room a day after this happened, És hát Y cuando amikor fui egy a nappal a al servicio balesetem de után urgencia, un elmentem día végre a después de que esto sürgősségi sucedió, osztályra, everybody gathered round and said, our job is to keep you alive. mindenki todo el mundo körülállt, se és azt puso mondták, alrededor hogy mío az a diciendo, nuestro munkánk, a trabajo es feladatunk, hogy mantenerte életbe and viva tartsunk. get you ready to go to the hospital for possible surgery an hour and a half, an hour from here. És y prepararte para hogy que vayas al felkészítsünk hospital rá, para una hogy posible cirugía y el hospital queda a műtétre 1 hora de menj aquí. egy I was órányira shocked, innen. Yo estaba en shock, Kicsit kind of. lesokkolódtam bizonyos Un poco. értelemben. So what happened was the neurosurgeon, who was an hour and something away, said, wait a minute, she's been stable for 24 hours. De az Y idegsebész lo que azt mondta, sucedió hogy fue hát que várjunk egy el picit, cirujano, hiszen que egy estaba napig a 1 stabil hora de volt az distancias, dijo, állapota. esperen un minuto, ella ha estado estable por 24 horas. Then they did 7 hours of testing Aztán Luego 7 hicieron órán 7 horas keresztül de mindenféle exámenes teszteket, and vizsgálatokat decided I could go végeztek, home with this amazing piece of equipment here. és aztán ezzel y az decidieron eszközzel que podía volver felszerelve a casa con este hazaküldtek. asombroso equipo que tengo aquí. When I want to make chipmunk cheeks, Amikor ilyen there we are. hörcsögarcot akarok csinálni, akkor egy kicsit feljebb Cuando emelem. quiere hacer algo con las mejillas. Ay, I can't believe it. no lo puedo creer. So, and I've seen the doctor since. I have 2 more months. Everything seems to be healing well, but C1 and C2 are fractured. És Y úgy tűnt tengo que aztán volver al végül doctor en 2 rájöttek, hogy minden meses, todo rendben parece que volt, de va a bien, pero C1-es és bueno, a están C2-es fracturadas la csigoja, C1 hát y ott la azért volt C2 For törés. my 74th birthday. Ez para volt a mi 74. cumpleaños número születésnapi 74. ajándékom. Those of you who knew me when I was 67, for my 67th birthday, I had an experience of 5 fractures. Aki Y ismer los que me régóta, azt conocían cuando tudhatja, hogy a tenía 67. 67 años, születésnapomra en meg ese 5 cumpleaños tuve la törést experiencia de kaptam. 5 fracturas. From an adjustment for my health. Un ajuste Egyfajta para mi salud. There are now 7 gateways open. összehangolást az Y ahora egészségemhez, entonces úgyhogy hay 7 összesen most már portales van 7 abiertos. The ilyen only other person I törésem. know who does this kind of initiation is Dr. Joe Dispenza. La única Az persona que egyetlen conozco que hace ember, este aki tipo de tudja, vagy iniciaciones es ismeri el az Dr. Joe ilyenfajta Dispenza beavatást, az I Dr. don't Joe recommend this Dispenza, one. úgyhogy y no én recomiendo viszont esto. nem But this ajánlom is ezt how it happened. senkinek. Pero así es como De sucedió. hát ez történt. And think about it, C1 and C2. I teach that the back of the neck is the template, the octahedron of the universal human. És hát arról tanítok, Y es la C1 y hogy la hogy C2 yo kapcsolódik ez mondjuk a enseño que la parte C1-C2-es de atrás del csigolyához, hogy cuello az egyetemes es ember la mintázatáról plantilla is tanítok, del ugye a humano nyak universal, This hátuljánál, is also the mouth of God. amit úgy is y hívnak, también hogy es la Isten boca de Dios. szája, It opens to light, to energetic structures beyond language. amely megnyílik Nos abre a la a luz, a las fénynek, estructuras energetikai energéticas, más allá del struktúráknak, lenguaje. a 3 nyelveken túl. weeks and 3 days, I sat after this event, I sat down to start to channel through the energy for 2026 to see if I could do it.
És 3 Y nappal, 3 semanas y miután ez 3 días történt después velem, de este evento, leültem, yo me senté és para megnéztem, canalizar hogy las tudom-e energías del csatornázni mindazt, ami 2026 para ver si 2026-ra podía hacerlo. vonatkozik. And the moment I started to look at the frequencies for this year, my entire spine goes physically cool. It spreads throughout my body. És amint ránézek az Y cuando energiákra, empiezo a ver si estoy az físicamente egész lista, toda gerincem mi columna vertebral se vuelve jéghideggé vált. muy, muy fría y el frío És aztán empieza a ez a hidegség expandirse. szétterjedt It's an mindenhova. amazing frequency. Ez egy elképesztő Es frekvencia. una frecuencia asombrosa. We'll start to work with it today, Ma kezdünk majd el vele Vamos a dolgozni, comenzar a hablar de eso hoy, but this frequency is meant for the work we're doing in 2026. de pero esta valójában az a frecuencia es para szerepe, el trabajo amivel que vamos egész a hacer évben en el fogunk dolgozni, 2026. Core consciousness and the inner lattice. ami a magtudat és Conciencia a central belső y el háló. entramado interno. And when you study with me in those courses, you know that you get the PowerPoint, you get the documents, you get a certificate, and you get to teach. Y ustedes És saben que majd cuando azok a toman képzések, amik jönnek, esa aki clase ezeket már conmigo, végezte velem, les tudhatja, damos hogy el PowerPoint, ezzel los megkapja a documentos y dokumentumokat, pueden enseñarla. a So we can talk PowerPoint about that later. You can find prezentációt, out information oklevelet, about és that later. taníthatja is Today akár. it's the Phoenix gift for all of us. De ma Podemos hablar de eso después, ustedes van a encontrar vár ránk a información de eso Főnix después. ajándék. Hoy es el regalo Fénix para todos nosotros. So that was my initiation with this. Así Úgyhogy que ez esa volt fue az mi én iniciación beavatásom con I ezzel. esto. am so grateful to be standing and moving and to still be here. És nagyon Y hálás me vagyok, siento hogy muy feliz állok, de estar mozgok, parada, de és itt moverme vagyok. y de seguir aquí. A friend of mine who's a neurologist, when she looked at my x-rays, she said, do not move your head. Egy barátom, aki Y neurológus, una és amiga mía megnézte que es a neuróloga, röntgenfelvételeket, cuando azt vio mondta, hogy las ne mozgasd a fejed. radiografías, dijo, no muevas tu cabeza, With great love, she said it. És ezt nagy con gran szeretettel amor. mondta persze. So I am very, very grateful to be here with you today and this new energy coming through. I can't wait to see as it fully flows. Úgyhogy Y nagyon me örülök, hogy siento itt muy vagyok agradecida de veletek, és estar hogy aquí jöhet ez con az új ustedes energia, y con majd esta nueva kíváncsi energía leszek rá, hogy que viene. La áramolni puedo ver később. mientras fluye. It started to flow today, and my whole body, my whole nervous system is having to adjust to it. És már ma Empezó is a fluir elindult az hoy y todo mi áramlása, és sistema az egész nervioso testemnek, az está egész teniendo que ajustarse a idegrendszeremnek eso. ehhez kell So we're going to talk igazodnia. about frequency and resonance. Úgyhogy a frekvenciáról és a Y rezonanciáról vamos is a fogunk hablar de beszélni. frecuencia y de resonancia. Let's go to the slideshow. Nézzük meg a Y vamos entonces a las diaképeket. láminas. Everybody take a deep breath because I need it. Vegyünk egy mély Tomen todos una lélegzetet, respiración mert én úgy érzem, profunda hogy porque nekem yo lo kell. necesito. My goodness. All right. So here we are today. We're sharing this Phoenix gift, DNA, and the 12 new fibers equal evolutionary you. Y Úgyhogy aquí itt van estamos az compartiendo első este kép, regalo del a ADN Főnix y las 12 ajándék, a nuevas DNS fibras és a de tu 12 új evolucionario. húzal, ami And yes, egyenlő again, azzal, I've hogy looked at the evolúciót chat, teremtő te plan vagy. status, and all of your blessings and all of your support. Greatly appreciated. És még egyszer elmondom, Y hogy sí, estoy nagyon-nagyon viendo el chat értékelem y a todas sus bendiciones, todo támogatásotokat, su az apoyo es áldásaitokat. inmensamente apreciado. We all make beautiful figure eights with one another if we choose. Gyönyörű nyolcas Hacemos mintázatot hermosas alkotunk figuras de egymással, 8 los hogyha unos con úgy los döntünk. otros si así lo elegimos. Next slide. Következő Siguiente kép. lámina. So this Phoenix gift, always, it's offered in the frequency of infinite love, the love that has no beginning and no end. In these frequencies, we are alive, electrical and transformative. Este Ezt a regalo Főnix Fénix giftet, se ezt a ofrece Főnix en las frecuencias del ajándékot, amor elnézést, infinito, ese a amor végtelen que szeretet no tiene ni frekvenciában principio ajánljuk ni fel, fin, y en amelynek estas nincs frecuencias estamos kezdete vivos, és vége, és eléctricos y somos ezekben a transformadores. frekvenciákban So élők, each one of us, elektronosak és we are a átalakító erejűek frequency vagyunk. and many frequencies. It's our presence, it's our imprint. És mindez a Y cada uno de frekvencia nosotros somos una egyénileg frecuencia is a y saját varias frecuencias, jelenlétünk, somos una presencia, somos una impronta. egyfajta This is at lenyomat. the rate with which we vibrate. Ezzel együtt Y eso rezgünk. está en el ritmo en la frecuencia en la que vibramos. So thoughts, emotions, patterns of energy
they're all frequencies. A gondolatok, Entonces los érzelmek pensamientos, las emociones, los patrones de energía mind son todas frecuencias. frekvenciák. Then we come here together in this frequency of infinite love. És amikor így Y luego együtt llegamos vagyunk aquí, a a este végtelen lugar, en szeretet la frecuencia del amor frekvenciájában, ezen a infinito. helyen, And the resonance is the response to our frequencies. a rezonancia a Y la frekvenciáinkra resonancia adott es la válasz. respuesta a nuestras frecuencias. Resonance is relational and dynamic. A rezonancia La kapcsolaton resonancia alapszik es és dinamikus. relacional y dinámica. It's the interaction between A frequencies. frekvenciák Es la közötti interacción interakció. entre las frecuencias. And so when I say to you, remember you are saying yes to yourself. És amikor azt mondom, Entonces cuando hogy les emlékezz digo rá, que hogy te mondasz recuerden que igent le están önmagadnak, diciendo que sí a ustedes mismos And you are evolving according to your inner wisdom. y que estás akkor evolucionando te de a acuerdo saját con tu belső sabiduría bölcsességeddel interior. összhangban This is how we fejlődsz. work. Tehát így Así es como dolgozunk trabajamos. együtt. I hold a Juntos. very specific frequency, and now I have a new one to add. Egy specifikus Yo frekvenciát sostengo una tartok, amihez frecuencia most específica hozzáadódik y egy ahora új is, tengo una nueva para agregar. And then you respond according to your inner és wisdom. erre te Y a luego saját tú belső respondes de bölcsességeddel acuerdo con összhangban tu sabiduría válaszolsz. interior. And I believe this is the way we actually interact with one another. And when we're aware of it, it gets even better. És Y yo creo azt que esta es la gondolom, manera en hogy la que az, ahogy interactuamos unos con interaktálunk los otros, y cuando egymással, estamos conscientes de esto, yo creo que akkor es azáltal mejor. tudatába So this kerülünk is what ennek a we're doing here frekvenciának. today. Así que Ezt eso es tesszük lo que ma is estamos itt. haciendo aquí hoy. Thank you. And we're creating a union. És egyfajta Gracias. Y estamos creando una egyesülést is unión. létrehozunk. Yes, Mima, we have the God frequency, whatever God means to us. Y sí, Mima, És tenemos la igen, bennünk frecuencia van de az Dios, y Isten que sea de Dios frekvencia, Right. signifique para bármit is nosotros. jelentsen Right. I Isten like to say számunkra. I honor my creator within, A mí me gusta Én azt decir que szeretem mondani, honro mi hogy creador tisztelem a interno, bennem lakó and I Istent, live in honor of my creator within. és hogy a y bennem élő vivo Teremtő honrando a mi tiszteletével creador együtt interno. élek. And of course, we're being encouraged to bridge I am the creator within. És persze Y por hidat is supuesto somos képezünk alentados a a hacer un bennünk élő puente con Isten el yo felé, soy, el hogy creador én vagyok a interno, bennem élő Isten. Complementary to any religious beliefs of yours. complementariamente És a ez cualquier creencia religiosa que tú kiegészítheti tengas. bárkinek So let's a go to the next vallási slide. érzületét Ooh, I is. feel beautiful. Wow. Let me see what you guys are doing. Bueno, se sienten hermosos. Nagyon jó Déjenme ver lo que érzést están haciendo. Okay, I'm adtok feeling nekem. the energy shift with us. It's absolutely beautiful. You all are saying yes to yourself. You're ready to take this next leap. És érzem, ahogy velünk Y együtt puedo az energia is sentir la átvált. Készek vagytok energía, rá, hogy igent están mondjatok hermosos y önmagatoknak, están listos para dar el siguiente és hogy paso. megtegyétek a következő lépést. And so let us say this together. From the infinite within me, És most mondjuk Y ahora ezt digamos együtt. esto juntos, A desde el végtelen infinito lehetőségek dentro de mí, bennem lévő to the infinite forrásából, within you, a végtelen al lehetőségek infinito benned lévő dentro de ti, forrásához, and in honor of each of our unique és beliefs, egymás egyéni y honrando cada meggyőződéseinek una de nuestras tiszteletben creencias tartásával únicas. let us begin. kezdjük a Comencemos. munkát. And we're beginning this time of calibration in this new frequency. És ez Y estamos egy comenzando este tiempo de kalibráció calibración en esta nueva az új frecuencia. frekvenciákban. All right, let's go to the next slide. Nézzük a Vamos a la következő siguiente. képet. So here's the universal calibration lattice. I call this a toroid of Itt consciousness. látható az univerzális Aquí kalibrációs háló, está el amit entramado de én calibración a universal. Yo lo tudatunk llamo tu toroide de tóruszának is conciencia. nevezek. Next slide, please. All right, so some of you are new here. Just to know that the knowledge of this lattice, it's helped thousands of people all over the world grow in their strength and their wisdom. Hay És personas que vannak son köztünk újak nuevas is, és aquí, nekik y es que mondom sepan leginkább, que el hogy az conocimiento univerzális del entramado kalibrációs ha ayudado a háló miles de personas en todo el mundo a több ezer crecer en embernek fortaleza segített az y en egész világon, sabiduría. hogy The erőben és structure of light bölcsességben and energy növekedjen. sets the foundation for living in coherence. We go from chaos to coherence to chaos to coherence. It's part of the growth. És ez a Esta fény és estructura de energia luz y energía rendszer establece los fundamentos megalapozza para vivir en azt, hogy coherencia. koherenciában Vamos del éljünk, caos a la coherencia, del káoszból caos a la koherenciába, ugye coherencia. Eso mindig nos ez az ayuda a crecer. oda-vissza, See, as we continue to embody our energetic awareness,
Miközben mientras továbbra continuamos is encarnando nuestra megtestesítjük, conciencia energética. testben megéljük As we energia discover and learn to tudatunkat. express more of who we authentically are, Y a medida que És descubrimos y felfedezzük aprendemos a azt is, hogy expresar más hogyan de quién fejezzünk ki többet somos abból, akik vagyunk, auténticamente, the hitelesen. lattice, this light architecture offers new ways of integrating and translating frequencies and new information into usable knowledge in our daily life. A háló, el ez a entramado, fény esta felépítés arquitectura de pedig luz, új ofrece nuevas módokat formas de nyújt integrar y át traducir arra, las hogy frecuencias y la integráljuk a nueva frekvenciákat, información és azokat en conocimiento lefordítsuk útil en nuestra vida diaria. And of course, we're használható always saying, tudássá a let us napi do this életünkben. with more smiles. Y por És supuesto que siempre természetesen decimos, hagamos esto hozzátehetjük, hogy ezt con más mind több sonrisas. mosollyal And now tudjuk this tenni. cool energy is working through my spine and coming through the heart, so the frequency is starting to calibrate. Ez a Y hideg ahora esta energía energia fría pedig está most már a subiendo szívemben por is la érzem, columna y llegando a al corazón. gerincemből oda is Ya estamos elért. todos listos. Very pure, very clear. Nagyon-nagyon tiszta. Muy pura, muy clara. It is more of who we are, connecting with mouth of God. Az, aki, Es más de quiénes somos, tehát többek vagyunk conectándonos abból, akik vagyunk, con és la az boca de Isten Dios. szájával Next kapcsolódunk. slide, please. Siguiente lámina. So this is the light structure. You see these infinity loops. The center column represents core energy, but it's much bigger. Y aquí ves la Itt lehet látni estructura, ezt los az egész circuitos infinitos, rendszert, a végtelenített la energía hurkokat, és a central középen representa la húzódó conciencia central, que es magenergiát, más ami gruesa. egyébként már And sokkal with tágabb. the infinity loops, there's actually two circles, and there's a point where they A cross. végtelenített hurkok Y en pedig, los hát a circuitos de végtelen jelre infinito, de hecho, hay gondolva, dos két círculos, hurok, un és punto középen van donde egy se pont, encuentran. ahol This találkozik a coming két year, we're hurok. going to work with choosing new cycles, really master that 0 point where the two loops, where the two circles cross. El año que viene És vamos a ebben az új trabajar con évben nuevos ciclos az új y siendo ciklusokkal is fogunk maestros de este dolgozni, punto de energía ennek a végtelenített punto huroknak a cero, donde se közepével, ahol cruzan találkozik, los és ahol ezt a círculos. zéró This pont is a very található. strong year for setting the new foundations for what's to come. Ez lehetővé Esto es un teszi, año hogy fuerte para lefektessük establecer los az nuevos eljövendő fundamentos de lo dolgok que viene. alapjait. We are taking an evolutionary leap, Evolúciós ugrást Estamos hajtunk dando un végre. salto evolucionario. right? Many people will say that it's the time of the new human with the new earth. Sokan azt mondják, hogy Hay ez az personas új que van a ember decir que es ideje el az új tiempo del földön. nuevo humano con la nueva tierra. Certainly, we know union and resonance and frequencies. The more we can become aware of them, the better we can actualize our life of choice. És Pero minél si inkább sabemos de a unión, de frekvenciákat, a frecuencias, de energía, y rezonanciákat mientras más tudatosítjuk, podamos estar conscientes de annál ello, más inkább podemos meg is tudjuk actualizar nuestra vida valósítani de azt a napi elección. So életünkben. most of you know my story. I opened when I was 22. A legtöbben Muchos ismerik már a conocen mi historia, történetemet. yo me abrí cuando 22 éves tenía koromban 22. nyíltam meg. Wanted to remember God, had the full experience, infinite love. Istenre akartam emlékezni, Quería és hát recordar a megkaptam az Dios, tuve la egész experiencia completa de amor tapasztalást, infinito. élményt, a Spent végtelen 15 years in szeretetet, chaos, very difficult to be here in that state. és aztán ebben a minőségben Pasé nagyon 15 nehéz años en volt caos, élni, era muy 15 difícil évig estar aquí en ese tartott. estado. And then this energetic structure was initiated within my own field, and I started to see it in everyone else's. És utána jött az, hogy Y ezt luego esta a estructura fénystruktúrát energética fue iniciada en a mi saját propio campo rendszerembe y luego empecé a megkaptam, és verla en aztán todos los később demás. elkezdtem We've been másokéban working is with this for látni. 38 years, thousands of people around the Most world. már 38 éve Hemos ezzel trabajado con dolgozom, esto por úgyhogy 38 több años, ezer ember miles de ismeri personas alrededor del világszerte. mundo. The structure is ready to be seen even more. Úgyhogy ez a Y esta struktúra, estructura ez a rendszer está készen áll rá, lista hogy még para ser ismertebbé vista aún váljon. más. All right, let's go to the next slide. Vamos a la siguiente lámina. Következő kép. So I'm just going to ask you to focus on the experience of this Phoenix activation and just allow the energy to flow naturally and according to your inner wisdom. És arra Yo te voy a foglak pedir que te kérni, hogy enfoques en la ebben a experiencia de esta megtapasztalásban activación Fénix a y que permitas que la megtapasztalásra energía fluya fókuszálj, naturalmente y de acuerdo con tu engedd, hogy az sabiduría energia interior. természetesen You do és not belső need to fully bölcsességeddel grasp every összhangban principle of the áramoljon. lattice. No tienes Nem que kell comprender mindent completamente felfogni, cada megérteni principio del a entramado. hálóból, And learning more annak minden about this lattice alapelvéből, will come as we progress and you use these Phoenix energy tools.
A Y el hálóval aprendizaje kapcsolatos de tudás majd más sobre el megérkezik, entramado de ahogy calibración majd universal va a előre llegar haladsz, a és medida que használod is progresamos y ezeket a usas Főnix estas energia eszközöket. energías, estas herramientas energéticas Fénix. Next slide, please. All right. So last year we worked with 12 new fibers. You see those little dots represent the 12 new fibers. Y el año Tavaly pasado egész trabajamos évben a con 12 12 új nuevas huzallal fibras. dolgoztunk, Esos puntos ott azok a representan las pontok 12 nuevas jelölik fibras. And then there were 4 new feedback loops, azokat az új each loop huzalokat, surrounding 3 new infinity loops. Y luego hay és van 4 4 circuitos de infinito nuevos, végtelenített cada hurok, amely uno szintén új, alrededor de las 3 fibras. amely a These, 3 the 3 új infinity loops, végtelenített the big, and it helps, it hurkot fogja 4 new öleli feedback körül. loops, each loop surrounding 3 new infinity loops. Y hay 4 nuevos circuitos de infinito, Szóval cada még uno egyszer, alrededor 4 de új los 3 visszacsatolási nuevos hurok van, circuitos de infinito. amely a 3 új So végtelenített on May hurkot 11th, many of you know this, but for those of you veszi that are körbe. new, on May 11th we finished the activation of 6 of the fibers. We were halfway there. Y el 11 de És mayo tavaly terminamos la május activación de 11-én las fejeztük be 6 az első fibras, 6 estábamos a huzalt, mitad de camino. tehát az volt a Next félút, slide. And this is what happened in Wiltshire, England in 2025. és utána Y pár eso es napra lo que rá ez sucedió történt en Wiltshire, Angliában, Inglaterra en el 2025. And this was the representation of the 4 new loops. Of course, the diamond shape represents the templates and the big circle that came with this new activation of last year. és Y ahí están az los a 4 4 új circuitos de hurok infinito. képviseli Están az új también la hurkokat, forma de diamante az a representa gyémánt las alakzata a plantillas y el mintázatot, círculo és a alrededor külső kör representa pedig las 12 nuevas az új fibras. And in 12 huzalt. 1999, my beloved husband Stephen and I walked 2 crop circles in one field in Wiltshire. És ugyanezen a helyen Y en 1999-ben a férjemmel már 2 él másik con ilyen su amado marido gabonakörben Steven caminaron 2 jártunk. círculos de cosecha Úgyhogy ugyanazon a helyen jelent precisamente ez en meg. Wiltshire, England. I saw this as nice encouragement for what we were doing. Úgyhogy ezt én ilyen Yo vi bátorításnak esto vettem como mindahhoz, un amit lindo csinálunk együtt. aliento a lo que estábamos haciendo. Next slide. Siguiente, Dani. Következő All kép. right, so when you look closely in the center of this overview of the lattice, you're looking down on the lattice. Ez tehát a Y si hálónak a miras más de cerca en el felülnézete, centro de esta és vista hogyha de arriba megnézzük a del entramado, donde közepét, estamos mirando el entramado hacia abajo, You're going to see that inner lattice. ott lehet látni a ahí van a ver belső ese hálót entramado interno. tulajdonképpen. And that's we're going to actualize that this year and work with making choices of the cycles that we have in our life. Ezt fogjuk az Y idén eso es lo que vamos a actualizar megvalósítani, este año y vamos és a az új trabajar ciklusokkal fogunk eligiendo dolgozni, los hogy új ciclos que ciklusokat queremos tudjunk actualizar en la választani vida. a So you will have megvalósításhoz. this, now I live this, now I am this. Y van a tener Úgyhogy ez el lesz ahora vivo az esto, élményünk, hogy el ahora most soy már esto. ez vagyok, And és for ezt those of you teszem. that know me, I always say most of the Aki time. ismer, tudhatja, hogy Y hozzá los szoktam que tenni, me hogy conocen saben que yo legalábbis digo esto legtöbbször. la mayor parte del tiempo. All these years we practice our mastery. Todos estos años Sok éve practicamos nuestra gyakoroljuk már a maestría. mesteri And the more we minőségünket. practice it, the more we become És it. minél többet Y gyakoroljuk, mientras más annál inkább azzá practicamos, válunk. más nos volvemos ello. I just see a comment here. I see Maria said, today it's very important to know our energetic body as much as the physical one. Látok egy Y veo un hozzászólást comentario donde közben, María dice Maria que hoy es írja, muy hogy importante conocer nagyon fontos nuestro napjainkban cuerpo ismerni energético de az la misma manera que energiatestünket is, conocemos el ugyanúgy, mint a físico. fizikait. In order to achieve that long-awaited integration and continue advancing the expansion of our being. Annak érdekében, hogy poder elérjük a régóta integrar várt esa integrációt, integración és que hemos esperado hogy tanto tovább tiempo y continuar avanzando en la expansión de nuestro ser. terjedjen, táguljon ez a Precisely. lényünkön 38 belül. years of working with this lattice, I now see how it's ready to help our family of humanity embody authentic self.
És az, hogy Y 38 éve 38 dolgozom már ezzel a años trabajando con hálóval, este entramado segít y ahora azt veo látnom, cómo está hogy ayudando a la humanidad mennyire a encarnar más de segíti az quienes son. emberiséget For those abban, of hogy you who jobban have been working megtestesítse with me with önmagát. these Phoenix tools, bringing them into your life, we have actually brought about this moment of actualization together. És aki Y los követte a que han Főnix estado trabajando energiaeszközöket, conmigo, tudhatja, con hogy este ezt a cuerpo de megvalósítást trabajo, most együtt de hecho han értük el, estado vagy együtt encarnando érjük estas el. actualizaciones conmigo. Next slide. Siguiente lámina. Következő kép. So I call this the Great Evolution. Human consciousness is ever evolving, and I invite you to imagine, innovate, and evolve. Yo llamo a Tehát esto la én gran ezt a nagy evolución, la evolúciónak conciencia nevezem, humana mivel az está emberi tudat constantemente folyamatosan fejlődik, evolucionando y los úgyhogy invito a imaginar, képzeld, innovar y újulj, evolucionar. fejlődj. We are doing this together. És ezt Estamos együtt haciendo esto tesszük. juntos. Next slide. So I'm going to ask you to contemplate, what does it mean to you when you say, I am born of the earth and I am born of the stars? És azt kérem, Y hogy los majd voy a invitar a que fontolgasd, contemplen mit qué es lo que jelent significa para számodra, ustedes cuando amikor azt dicen mondod, yo soy a föld nacido de la szülötte tierra vagyok, y yo és a soy csillagok nacido de las szülötte vagyok. estrellas. Okay, so let's close out the PowerPoint. We're going to watch a video in a minute. Vamos a És cerrar ez la volt a presentación y vamos diaképsorunk, a ver un és video en mindjárt un momentito. megnézünk egy Let videót me is, see you. egy How are rövid you doing? videót, Does this make sense to you? de közben meg is Y kérdezem, hogy déjenme hogy verlos, vagytok, cómo están, esto les érthető hace eddig, sentido. You're committed to becoming and expressing more of who you are? elköteleződtél, Están hogy többet fejez ki comprometidos a abból, aki volverse vagy. y a expresar más de quienes son. This will help us embrace the chaos and the, look at all of you, the chaos and the coherence. Ez segít Esto nos va a jobban ayudar megragadni a a káoszt abrazar és a el caos koherenciát y la is. coherencia. I'm laughing because I spent a little more time in the chaos than I wanted to. Azért nevetek, mert egy Y kicsit me több río időt porque yo töltöttem a pasé más tiempo en káoszban, el mint caos del que hubiera szerettem querido, volna. But I'm sitting here and standing and walking, c'est la vie. De hát itt vagyok, itt y ülök, aquí c'est la estoy vie. Look trabajando at y you. I caminando. can see your faces. I thank you again. Look at you all. You're ready. Y És veo látom todos az los arcotokat, rostros de látom, hogy készen ustedes. álltok. Mírense. Such a beautiful time. Are you ready for 2026? Wow, look at Felkészültetek ¿Están listos para el 2026-ra? 2026? Let's hold strong, steady. We don't want to tell people what to think. We just want to raise the frequency and the consciousness so we can think and reason differently. Mi nem No akarjuk queremos decirle a las megmondani az personas qué embereknek, hogy mit pensar. gondoljanak, hanem az Queremos frekvenciát elevar la akarjuk emelni, conciencia hogy para que mindenki puedan ö, razonar de manera egy distinta. We másféle all módon know tudjon Einstein had a great idea. gondolkodni. That's what we're doing. Y eso es lo que estamos És hát haciendo. ezt is tesszük. We can't solve the challenges from where we are. We raise our frequency. Nem tudjuk a No podemos kihívásokat resolver los desafíos de donde megoldani estamos, arról a elevamos helyről, nuestra ahol vagyunk, frecuencia. hanem This is not emeljük a just a nice frekvenciát. saying. We want to make it an actualization. Are you És in? nem csak mondani akarjuk, Esto hanem no meg es, is son akarjuk solamente palabras valósítani. lindas, queremos que sea Benne una vagytok? actualización. ¿Están en eso? Got it? Present, accounted for, each one of you. Look at you all. God. Úgyhogy látom, hogy Presente, jelen responsable, vagytok. cada uno de ustedes, mírense. God and Goddess, there you are. Dios y diosa, ahí Istenek, están. I Istennők. love standing on stage and saying to people, you want to see the face of God? And everybody would say, yes. Akkor színpadon Y állok, me és encanta pararme enfrente de szoktam las kérdezni, personas y hogy decirles, szeretnétek ¿tú quieres látni ver el Isten rostro de Dios? arcát? Las És a personas válasz dicen mindig az, hogy sí. igen. And I would say, look at the person next to you. És azt szoktam erre Y mondani, hogy yo hát nézz diría, rá arra, mira a aki la persona que melletted está al áll. lado de ti. Surprise. Meglepetés. Sorpresa. So here, look at the people in the window. Úgyhogy meg lehet You can nézni a see each galéria other. nézetben a Surprise. többieket. Ez a Y mira a las meglepetés. personas que están contigo. Sorpresa. Sorpresa. It sounds so much nicer in Spanish, Espanol. I like it. Sorpresa. Sorpresa. All right, here we go. I'm coming back. All right. So we have a video I'm going to ask you to watch. Some of you know it, some of you will remember it. Szóval megnézzünk egy Hay un rövidke video que quiero videót. que Van, aki vean, már algunos de ustedes lo ismeri, van, conocen, otros lo aki van a talán recordar. nem. And then we're going to be going into the És activation. aztán rátérünk az Y luego vamos a aktiválásra. entrar en la activación. In the first email, when I invited you to my birthday party,
Y en el az primer correo, első cuando los e-mailemben, invité a mi amiben fiesta de meghívtalak cumpleaños, titeket a which we are having now, születésnapi partimra, que ami están ugye most teniendo arra ahora, tolódott, I invited you to happily calibrate your toroidal universal arra calibration hívtalak, levels. hogy los invité a boldogan, calibrar örömmel kalibráld az felizmente su univerzális entramado kalibrációs toroidal de hálódat, calibración universal. And that's for you tudatot to come tóruszát. into the right alignment or frequency that brings you to your next level of expression. Y eso es para És que ez calibres azért van, tu hogy frecuencia olyan apropiada para frekvenciára que te lleve al kalibrálj, amely siguiente lehetővé nivel de teszi expresión. az We had a birthday önkifejezést. theme here. I thought it was quite clever. Teníamos un tema de Úgyhogy ez ilyen cumpleaños aquí, pensé születésnapi que era bien téma volt, inteligente. Because next I said, open new gifts. So you open your gifts on this birthday celebration mert of evolutionary wisdom and creative utána azt expression. mondtam, hogy Y entonces megnyithatod az új abres tu regalo ajándékait az de evolúciós önkifejezésnek sabiduría és a evolucionaria bölcsességnek. y expresión. And to celebrate your new evolutionary ways of thinking, being, and doing. És hogy Y luego ünnepeld celebrar a tus gondolkodás, formas a létezés, evolucionarias cselekvés de új pensar y de evolúciós razonar. módjait. By the way, when I fell, I hit hard on my forehead and my chin. I felt my face hit, bang, just like that. Még Y visszatérve cuando me a caí, balesetemhez, me amikor pegué en mi elestem, nagyon frente megütöttem a y homlokomat, sentí a harmadik como szememet és pegaba az mi arcomat frente is. contra el suelo. My nose, which you cannot miss, had its own miracle. Érdekes módon az Y orromnak semmi mi baja nem lett, ez nariz, egy que csoda no volt. te puedes perder, tuvo su propio milagro. It did not get injured in the fall. I don't know Nem how it tudom, did hogy that. hogyan, de semmi baja No nem lett se tényleg, lastimó en la caída. pedig arccal előre estem. And then what happened is the frontal cortex, even the way I think, has been changing. So far, it's good improvements. I'm quite happy with it. És aztán ez Y lo que he az visto es que mi előső corteza agykéreg is frontal egészen ha érzem cambiado azt, su hogy manera de másként kezdtem el pensar para gondolkodni. mejor por ahora. Eddig ez jó jel. Eso es lo que siento. Note to self, we're not doing it that way again. De azért megjegyeztem Y una magamnak, nota hogy nem a szeretném mi még ser, egyszer ezt no lo vamos a hacer de megismételni. esa Így. forma nuevamente. So you have new evolutionary ways of thinking, being, and doing. Tehát tener nuevas a formas gondolkodás, evolucionarias érzés de ser y de hacer. és cselekvés új That is módjai a co-create miénk, peace, greater intelligence, and expanded coherence. és ez nagyobb intelligenciát és Co-creemos paz, kiterjesztett una koherenciát teremt. inteligencia mayor y una mayor coherencia. And then I said, imagine your inner candle, that is your core energy. És aztán azt is írtam, Y hogy ahora képzeld el a imagina belső gyertyát magadban, ami tu a resplandor interno, esa es tu magenergiád, energía ez central. a központi Know your energiaoszlop, biology as a sacred expression of universal divinity. ami az egyetemes Conoce tu biología como isteniségnek una expresión egy sagrada szent de kifejeződése. divinidad. I know that more than ever. Yo sé eso más que nunca. Jobban, mint Every valaha time most I már see my tudom feet ezt. on the floor when I wake up in the morning, I'm like, wow. Minden reggel, Cada amikor vez que veo mis felébredek, pies és cuando le me tudom tenni a levanto lábamat a en el földre, planeta, azt digo, mondom, wow. wow. Now, I don't think I needed that to be this amazed with life. I usually am. De nem Y gondoltam yo volna, hogy creo ez kell que ahhoz, hogy így estoy, érezzem magam, mert no, általában azért ezt siempre estoy muy érzem. sorprendida de la vida. Your biology, take care of it. It's so amazing. We're just learning so much more. Gondoskodj te is a Y tu biológiádról, mert biología es egy tan bámulatos asombrosa, estamos dolog, annyi aprendiendo mindent tanto tanulunk más. róla. Good. All right. So let us celebrate in sacred now time. Úgyhogy Y ahora ünnepeljünk a celebremos szent en most el sagrado időben. momento de la hora. Watch the video, go into your own frequency and feel the resonance, and then we will go right on into the activation. Úgyhogy nézd a Y videót, mira engedd, el hogy video, entra megszólítson, en tu resonancia és y luego utána az vamos a ir aktiválással a la folytatjuk. activación. You will receive this activation in an email. Magát az Van a aktiválást majd recibir megkapod esta e-mailben, activación a dokumentumát. en un email. And don't worry about figuring out where everything is in the lattice. Stay centered in your heart, high És heart. ne aggódj amiatt, hogy megpróbálod Y no kitalálni, mi necesitas hol saber van a todo sobre el hálóban. entramado. Egyszerűen csak Permanece centrado fókuszálj en tu a corazón, en tu alto szívedre és a magas corazón. szívedre. Good. Daniel, that's really nice. I do read all of these, the chats afterwards. So whatever you put in here, that's beautiful. Y leo todo lo Majd que el fogom ponen olvasni acá. a csetet. Es hermoso. Okay.
Are you ready? Tehát készen álltok? ¿Están listos? All right. So let's take a deep breath and let's watch the video. Úgyhogy vegyünk egy mély lélegzetet, Tomemos és una nézzük a respiración videót. profunda y miremos el video. Take a deep breath. Védj egy mély levegőt. And here we are, Itt vagyunk, out among kint the a stars. csillagok között. What do you remember? Mire emlékszel? What are you feeling? Mit érzel? The Pleiades, A plejádok, the seven a sisters. 7 nővér. Perhaps some kind Talán of memory, egyfajta emlék, some kind of feeling. egyfajta érzés. It is the time of awakening. Itt az ideje az ébredésnek. It is a time of Itt az remembrance. ideje az emlékezésnek. We are told Azt that our bodies are mondják, made hogy more of fizikai the dust of testünk the a stars csillagok than és a of the föld earth. porából áll. Your DNA DNS-edben coded olyan with kódok information vannak yet to be elrejtve, melyek még translated. lefordításra várnak. And that is part of our Ez pedig opportunity. része a jelenünk lehetőségeinek. Here we are on the Itt earth, vagyunk a Földön, remembering all the layers of the emlékezve a DNA. DNS minden Each one rétegére. of you had this Mindannyiótok beginning számára in the így body you're kezdődött el az wearing élet right ebben a now. testben. The moment of A conception fogantatás pillanata, and the light a of the fény energy és a present. jelenlévő energia. Observe Figyeld this meg beautiful, ezt a szépséges, vertical függőleges energy. energiát. Allow the symbols Engedd, hogy a to speak to szimbólumok you, szóljanak hozzád, remembering emlékezve more még of who you többre are. abból, aki vagy. Allowing the encoding of Engedd wholeness a teljesség és a holiness szentség to flow kódjainak through your being. áramlását lényeden keresztül. Feel it, Érezd, sense it, érzékeld, imagine or képzeld, think vagy about. gondold el. Constant cell division. Állandó Here is the sejtosztódás, horizontal íme a light, vízszintes fény. the energy of living in this place of Az duality, energia, a reaching dualitás high, eme helyén élve, manifesting here, magasra törekedve, becoming itt more of who we manifestálódva, are, more még light, inkább more azzá energy. válva, aki vagy. Again, observe Több the fény, DNA. több energia. What are you ready to Újra figyeld activate? meg a DNS-t. Mi az, What are aminek you aktiválására készen állsz? Mire vagy képes? Look at the original light of your being. Nézd lényed eredeti Each one fényét. of you in this state Mindannyian as an ebben az infant in állapotban, your mother's womb. édesanyátok méhében. The energy that you are now Az observing energia, is a amit most toroid. látsz, egy tórusz. And I am using this És symbol, ezt a the szimbólumot, Merkaba, a Merkábát to is speak to you again használom, of hogy the energy újra of your a wholeness. teljességetek és szentségetek holiness. energiájáról szóljon. How do we manifest? Hogyan How do váltsuk we create valóra? that life we Hogyan know is teremtsük azt az possible for us életet, ami in lehetséges this time of számunkra a change? változás eme idejében? You are constantly impulsing Állandóan information. információimpulzusokat Here is bocsátasz another ki. system in your energy Íme az anatomy. energetikai anatómiád It is egy called the másik universal rendszere, calibration lattice. univerzális kalibrációs hálónak hívják. You are constantly communicating, Állandóan kommunikálsz, sending and receiving. kibocsátasz és befogadsz. Another breath again. Védj egy újabb mély lélegzetet. The energies of unconditional infinite A love. feltétel nélküli végtelen original szeretet heartbeat of the energiája, universe. az univerzum eredeti szívverése. What is the original heartbeat Mi of az who you eredeti are? szívverése annak, aki te vagy? Opening to the intelligence Megnyílva a of the heart, szív aligned with the intelligenciájának, intelligence of the mind, összehangolódva az elme intelligenciájával. infinite love, Végtelen szeretet, infinite compassion, végtelen együttérzés, infinite presence, végtelen jelenlét, and infinite wisdom. és végtelen bölcsesség. What does it mean to be a Mit jelent multidimensional being? multidimenziós lénynek lenni? We are awakening to that part of our being that Lényünk has no része beginning, ébredezik, no end. melynek nincs se kezdete, se How vége. much of that being are we capable of Ebben a manifesting fizikai in these testben physical mennyit bodies tudunk with ebből this brain, manifestálni? with Ezzel this az nervous aggyal, system? ezzel az idegrendszerrel. It is a Ez a story to be történet continued. folytatásra vár.
by you. általad. Mhm. All right. Are you ready? Nos, készen Muy álltok? bien, Ah. ¿están listos? I keep asking that. Everybody keeps saying yes, this is good. Mindig ezt kérdezem, és mindenki igennel Todo el mundo válaszol rá, dice ez jó. sí, eso es bueno. So, silently or loud, affirm. Ahora Szóval silenciosamente o en magadban voz vagy alta, hangosan afirma. I megerősítheted. welcome this activation of my 12 layers of DNA infused with the energies of the 12 new fibers of light. Le doy la bienvenida a Üdvözlöm esta a DNS activación de 12 mis 12 rétegének capas aktiválását. del ADN infundidas A con las 12 új energías de fényhuzal las 12 nuevas energiáinak fibras de luz. I infúzióját. choose to take part in the great evolution and calibrate according to my inner wisdom. Azt Yo elijo választom, hogy formar részt parte veszek a de la nagy gran evolución evolúcióban, y és calibrar belső de acuerdo bölcsességem con mi szerint sabiduría interior. kalibrálódom. I am saying yes to myself. Igent mondok Yo le önmagamnak. digo que sí a mí mismo. Deep breath, everyone. Mély lélegzet. Respiración profunda. Imagine, sense, feel your toroidal universal calibration lattice. Képzeld, Imagina, érzékeld, siente, intuye érezd tu entramado de toroidális calibración rendszerük universal univerzális toroidal. kalibrációs hálódat. Begin with your center below and your feet. Practice that awareness. Kezd az alsó centrumod Comienza és en a el centro de lábfejed abajo y en los pies, tudatosításával, amit practica esa gyakorolhatsz is. conciencia. And so you may affirm Source, God, Creator, Universe. Puedes Megerősítheted. afirmar Forrás, fuente, Dios, Isten, creador, teremtő, universo. univerzum. I honor my body presence. I am here. Tisztelem testi Yo honro jelenlétemet. mi presencia de Én cuerpo. itt Yo vagyok. estoy aquí. And then I would ask you to focus on your crown center and your center above that within the lattice. Majd Y fókuszálj a ahora quiero que te koronaközpontodra enfoques és a en tu felső centro corona o en tu centrumodra, centro amely de szintén arriba, a en el hálód entramado. része. And affirm Source, God, Creator, Universe. I honor my soul presence. I remember I am. És erősítsd magadban, vagy Y hangosan. luego decir fuente, Forrás, Dios, Isten, creador, teremtő, universo. univerzum. Yo honro mi Tisztelem presencia de lélek alma. jelenlétemet. Yo recuerdo, Emlékezem, yo soy. én vagyok. And then as you focus upon the core consciousness, that inner lattice, please affirm. És aztán Y luego, al fókuszálj a enfocarte en la magtudatra, conciencia erre a central, en belső, ese entramado központi interno, por favor, afirma. minőségre Source, erősítsd. God, Creator, Universe. I honor my spirit of infinite love, presence. I know I am. Forrás, Fuente, Isten, Dios, teremtő, creador, univerzum. universo. Yo Tisztelem a honro végtelen mi szeretet presencia del jelenlét espíritu, del amor szellememet. infinito. Tudom, Yo hogy sé én que vagyok. yo soy. So now we focus on the frequencies within the teaching, I am universal divinity. Most Y pedig ahora entonces nos ráfókuszálunk enfocamos az en las egyetemes frecuencias isteni én vagyok de yo soy frekvenciáira. divinidad universal. There are 3 luminous fibers here. Itt 3 fénylő Hay húzal 3 fibras található. luminosas aquí. Deep breath and invite your awareness of your DNA and layer 1 and fiber number 1. Mély lélegzet, és Respiración profunda e invita la hívd meg conciencia de tu capa DNS-ed 1 első del ADN. rétegének tudatát, tu fibra valamint az uno. első húzalt. This is your biological blueprint and your unique grounding. Ez biológiai Esta es tervmintázatod plan és egyedi, biológico y tu különleges anclaje földelésed único. egyben. So affirm, I honor my biology as a sacred instrument of universal divinity. Y Erősítsd meg. afirma, yo honro Tisztelem mi biología biológiámat como az un egyetemes instrumento isteniség sagrado de szent divinidad universal. hangszereként. I honor my entire being in clarity, stability, and purpose. Tisztelem Yo egész honro lényemet, todo mi ser en claridad, tisztánlátásában, stabilitásában y és propósito. céltudatos Beautiful szándékában. evolutionary co-creators. Feel your feet connected to the earth. Érezd, Bien, ahogy két co-creadores lábfejed a földhöz evolucionarios, kapcsolódik, kedves siente tus pies valóságteremtő. conectados con la tierra. Sense the deep intelligence within your cells and the ancient memory of life, the billions of years of evolutionary wisdom present within you now.
Érzékeld a mély Intuye la intelligenciát inteligencia profunda sejtjeidben, dentro de tus az células, élet la ősi memoria emlékezetének, ancestral de tu az vida, los evolúciós billones de bölcsesség años de sabiduría évmilliárdjainak jelenlétét evolucionaria magadban. presente dentro de ti ahora. Blessings of grounding and infinite love, stability, coherence, and presence. A földelés Bendiciones de végtelen anclaje, szeretetben, maga a de amor infinito en stabilitás, estabilidad, koherencia coherencia és y jelenlét. presencia. In awareness, ask, what does my body want to feel today? Éber tudatban Y en kérdezd conciencia magadtól, pregunta, mit ¿qué es lo szeretne que mi ma a cuerpo testem quiere sentir érezni? hoy? What does my biology want to remember? Mire kíván ¿Qué es lo que quiere emlékezni a recordar mi biológiám? biología? What does my biology want to manifest? Mit akar ¿Qué es lo que megjeleníteni a quiere biológiám? manifestar mi biología? Deep breath. Mély lélegzet. Respiración profunda. In the light of these questions, the calibration continues according to your inner wisdom. Ezen kérdések Y a la fényében a luz de esta kalibráció pregunta, la folytatódik calibración belső continúa de bölcsességeddel acuerdo con tu összhangban. sabiduría interior. And now let's focus on DNA layer 2 and fiber 2. Allow the frequency to present itself within you. Most Y fókuszáljunk a ahora DNS enfócate en el második ADN, rétegére és capa a 2 második y la fibra húzalra. número 2. Engedd, hogy Permite a que la frekvenciák frecuencia se presente ante ti, felfedjék Always magukat according to your előtted. inner wisdom. Belső siempre de bölcsességeddel acuerdo összhangban con su mindig. sabiduría interior. This is an epigenetic interface and it is united conscious connection. Ez itt Esta es la epigenetikai interfaz kapcsolódási epigenética felület y la és conexión egyesült consciente unida. tudatos kapcsolódás. Affirm, I unify the communication between my consciousness and my biology. Erősítsd Afirma, meg. yo unifico la Egyesítem tudatom comunicación és entre mi biológiám conciencia közötti y mi biología. kommunikációt. My entire system responds in peaceful clarity. Teljes Todo mi rendszerem sistema responde békés en tisztállátásban claridad válaszol. pacífica. Imagine, sense, feel, imagine your center below and center above forming that column of core consciousness. Imagina, Képzeld, siente, intuye érzékeld, tu érezd, centro ahogy de alsó abajo y tu centrumod centro de arriba és felső formando esa centrumod columna egyetlen singular de luz. fényoszlopot alkot. You know your thoughts influence your cells. Tudod, hogy Sabes que gondolataid tus hatással vannak pensamientos influyen en sejtjeidre. tus células. Your emotions influence your expression. Érzelmeid hatnak Tus emociones önkifejezésedre. influencian tu expresión. Your coherence becomes your healing, your balancing. Koherenciád Tu a coherencia gyógyulásoddá se vuelve válik, tu sanación, tu equilibrio. egyensúlyoddá In válik. awareness, ask, what message or messages of care and appreciation would I like to convey to my body? Éber En tudatban kérdezd conciencia, magadtól pregunta, meg, ¿qué milyen mensaje o gondoskodó mensajes és de méltányoló cuidado y aprecio üzeneteket szeretnék quiero testemnek entregarle a mi közvetíteni? cuerpo? What insights do I choose for my physical self to integrate today? Milyen belső ¿Qué meglátást kívánok introspecciones fizikai mi elijo para voltomba que mi ser integrálni ma? físico integre hoy? How may I practice and strengthen these insights? Miként ¿Cómo puedo gyakorolhatom és practicar y erősíthetem e fortalecer belső esta meglátásaimat? introspección? In the light of these questions, the calibration continues according to your inner wisdom. Ezen kérdések A la fényében a luz de estas kalibráció preguntas, la folytatódik calibración belső continúa de bölcsességeddel acuerdo összhangban. con tu sabiduría interior. Now let us go to DNA layer 3 and fiber number 3. Most pedig Y folytassuk ahora a vamos a la harmadik capa de ADN 3 y a la húzallal fibra és a número DNS 3. harmadik Here we rétegével. work with the frequencies of our emotional field and co-creative consciousness. Itt Acá trabajamos con el campo emocional y az con la érzelmi conciencia mezőnkkel és co-creativa. valóságteremtő tudatunkkal Again, dolgozunk. beautiful co-creators, evolutionaries, please affirm. Megint csak, Ahora, kedves queridos valóságteremtő, co-creadores evolucionarios, por erősítsd favor meg. afirmen. My emotions align in coherent intelligence. Mis Érzelmeim emociones se koherens alinean en intelligenciában inteligencia hangolódnak össze. coherente. I activate co-creative consciousness in all I am and do. Valóságteremtő Yo activo tudatot conciencia aktiválok co-creativa mindenben, en todo lo que ami, soy aki y lo que vagyok, hago. és mindenben, Contemplate amit teszek. feeling your emotional field like a river of light flowing through your being.
Fontolgasd. Contempla, sintiendo tu campo Érezd az emocional érzelmi mezőt como un río de luz fényfolyamként, ami lényeden fluyendo a át través de tu áramlik. ser. Emotions are energy in motion and invitations. Az érzelmek Las mozgásban emociones lévő son energía energiák en és movimiento meghívások. y invitaciones. They show you what is ready to transform. Mutatják, Te ami muestran kész az lo que está listo para átalakulásra. transformarse. So in your awareness, ask, Éber Así que tudatban en tu tehát conciencia kérdezd meg, pregunta, what emotion is asking to be honored? milyen ¿qué érzelem kéri, hogy emoción está tiszteletet pidiendo kapjon? ser honrada? What emotion is ready to become wisdom? Milyen ¿Qué érzelem kész emoción arra, está hogy lista para bölcsességé volverse váljon? sabiduría? How can my emotional energy support my evolution? Miként támogathatja ¿Cómo puede érzelmi mi energiám energía további emocional apoyar mi fejlődésemet? evolución? And again, in the light of these questions, the calibration continues according to your inner wisdom. És megint csak ezen Y kérdések nuevamente, a la fényében luz de estas a preguntas, kalibráció la calibración folytatódik continúa belső de acuerdo con tu bölcsességeddel sabiduría összhangban. interior. And now we're coming to the next 3 fibers of energy, and the frequency is I am universal humanity. Most Y ahora pedig vamos a las érkezik a siguientes következő 3 fibras de 3 új energía y la húzal, frecuencia es a yo soy frekvencia pedig humanidad egyetemes universal. emberiség, én DNA vagyok. layer 4, fiber 4, purpose layer, and making home within. Ez a La DNS capa del negyedik ADN número rétege 4 y la és a fibra negyedik número 4. húzal La közösen capa del propósito céltudatos y el szándék hacer réteg hogar és interior. otthonteremtés Allow the önmagadban. frequencies to calibrate according to your inner wisdom and create a resonance appropriate for you. Engedd, hogy az energiák Permite belső que, bölcsességeddel que la összhangban calibración sea de kalibrálódjanak, acuerdo a tu sabiduría interior y creen la resonancia és a apropiada para megfelelő ti. rezonanciát hozzák létre Affirm, számodra. I make home within myself. Erősítsd meg, Afirma, yo otthont teremtek hago hogar önmagamban. dentro de mí misma. My purpose anchors in the sanctuary of my being. Céltudatos Mi szándékom propósito se lehorgonyzódik ancla lényem en el santuario de szentélyében. mi ser. And may I add, just being here is your purpose. És csak hozzáteszem, hogy Y puedo a merő agregar, jelenléted solo estar már aquí a es tu céltudatos propósito. szándékod. Sense your high heart glowing softly. Érzékeld magas Siente a szívközpontod tu alto puha corazón ragyogását. brillando suavemente. Your purpose is more than a task, it is a frequency. Céltudatos Tu szándékod több, mint propósito es feladat, más que una tarea, es una frekvencia az. frecuencia. You clarify and empower your purpose each time you return to your inner home and learn what is there. Tisztázod és Clarificas y felhatalmazod empoderas tu célodat propósito minden cada alkalommal, vez amikor que vuelves visszatérsz a tu belső hogar interior otthonodba, y és aprendes lo que hay megtudod, ahí. mi várott rád. And so ask yourself this, what does home within feel like for me? Kérdezd meg Y magadtól, pregúntate esto, milyen érzés számomra ¿cómo se a belső siente el hogar otthon? interno para mí? How does my purpose want to express itself today? Céltudatos ¿Cómo se szándékom quiere miként kívánja expresar mi kifejezni magát ma? propósito a sí mismo hoy? And again, in the light of these questions, the calibration continues according to your inner wisdom. Ezen Y kérdések fényében nuevamente, a la pedig luz a de estas kalibráció preguntas, la folytatódik calibración belső continúa de bölcsességeddel acuerdo con tu összhangban. sabiduría interior. DNA layer number 5 and fiber number 5. This is soul memory layer and co-creative expressions. DNS ötödik Y rétege ahora és la az capa del ötödik ADN húzal, número 5 y la fibra lélek número 5, emlékezet que es réteg, la capa és del recuerdo del valóságteremtő alma y las önkifejeződések. expresiones co-creativas. Affirm, I awaken my ancient wisdom and express it creatively. Erősítsd Y meg, afirma, yo felébreztem, despierto mi és sabiduría kreatív módon ancestral y la kifejezem ősi expreso bölcsességemet. creativamente. Contemplate your Akash as a luminous library. Pontolgasd Contempla tu Akash como una biblioteca Akasát fénylő luminosa. könyvtár. All past lessons, gifts, talents, and expressions live there. Minden múltbeli Todas las lecke, lecciones pasadas, ajándék, los dones, los adottság és talentos y önkifejeződés expresiones abban viven ahí. lakozik. All potentials live there, here too. Minden Y lehetőség todos los ugyancsak abban potenciales viven lakozik. ahí, aquí también. Extraordinary wisdom has been collected across timelines and is available in this now time. Rendkívüli bölcsesség La gyűlt össze az sabiduría idővonalakon extraordinaria át, ha sido és recolectada a ez través de las líneas elérhető de a most tiempo y időben. está disponible en este momento de la hora.
In awareness, ask, Éber tudatban En kérdezd, conciencia, pregunta, what gift from another lifetime is ready to be expressed now? egy másik ¿qué élet don, qué vagy regalo idővonal desde melyik otra vida ajándéka kész rá, está hogy most listo para ser kifejeződjön? expresado ahora? What creative expression wants to activate within me? Milyen kreatív ¿Qué expresión önkifejeződés creativa kíván quiere aktiválódni activarse bennem? dentro de mí? In the light of these questions, the calibration continues Ezen according kérdések to your inner fényében wisdom. a kalibráció A la luz de folytatódik, estas preguntas, la belső calibración bölcsességeddel continúa de összhangban. acuerdo con tu sabiduría interior. DNA layer number 6 and fiber number 6. Capa de Hatodik ADN número DNS 6 y réteg és fibra a número hatodik 6. húzal. Higher self layer and harmonizing personally and collectively. Felettes La én capa del réteg ser és superior a y harmónia armonizar egyénileg és personal y kollektíven. colectivamente. You may affirm, I open to my higher self. Puedes Megerősítheted. afirmar, yo me abro a mi ser Megnyílok superior, felettes énemnek, My wholehearted self, mi ser de teljes todo szívű corazón, énemnek, and harmonize my personal journey with the collective field. és y egyéni armonizo utamat mi travesía harmonizálom a personal kollektív con el campo mezővel. colectivo. Contemplate the gentle connection of a higher frequency guidance, your wholehearted guidance, Siente la Érezd conexión a gentil felsőbb de la guía útmutatásoddal való superior, gyengéd de la guía de kapcsolatot. todo corazón. This guidance tends to be a gentle whisper. Esta amely guía finom suele ser suttogásként hajlamos érkezni. un susurro suave. Wholehearted self harmonizes your unique path with the evolution of humanity. A El teljes ser szívű de todo önvaló corazón harmóniába armoniza hozza tu camino egyedi único utadat con la evolución de az la humanidad. emberiség további And awareness fejlődésével, asks, evolúciójával. how can I bring harmony to my life today? En Éber conciencia tudatban pregunta, kérdezz, ¿cómo puedo brindar miként hozhatok armonía a mi vida harmóniát ma hoy? az életembe? What guidance is ready to be heard in the silence? Milyen útmutatás ¿Qué kész guía rá, está hogy a lista para ser csendben escuchada en el meghalljam? silencio? And again, in the light of these questions, the calibration continues according to your inner wisdom. És megint Y csak ezen nuevamente, a la kérdések luz de estas fényében a preguntas, la kalibráció calibración folytatódik, continúa de belső acuerdo con tu bölcsességeddel sabiduría interior. összhangban. We're halfway through. Estamos a A mitad de felénél camino. Let me vagyunk, see your energy. All right. You're moving through your consciousness beautifully. csodálatosan haladtok a Déjenme ver su tudatotokban, energía, se están azon moviendo a át, través de su conciencia hermosamente. You're coming into more of a coherent frequency. egy Están koherensebb entrando más en una frekvenciába frecuencia coherente. érkeztek meg. Very well done, everyone. Lo han hecho muy Remekül bien megy. todos. Right. DNA layer. So here, the teaching, we focus on I am universal evolution. Y aquí A la most enseñanza en la que nos ezek a enfocamos es frekvenciák yo pedig itt soy az evolución egyetemes universal. evolúció én vagyok, DNA layer 7 hordozzák, and life fiber 7. és La itt capa belép a 7 DNS del hetedik ADN rétege y la és a fibra hetedik número húzal. 7. Revealed divinity, the seeker and the finder. Feltárult Divinidad isteniség, revelada, el és buscador aki y el keres, descubridor. és aki talál. Affirm, I seek with clarity. Erősítsd meg. Afirma, Tisztállátással con claridad. keresek, I find with wisdom. Yo bölcsességgel encuentro találok. con sabiduría, I evolve with infinite love. Tovább evoluciono fejlődöm con amor végtelen infinito. szeretettel. Contemplate the ancient mastery within your field. Fontolgasd az Contempla ősi la maestría mesterlétet ancestral dentro de tu energiamezőkben. campo. You are both student and teacher, seeker and finder. Tanítvány Eres és tanto tanító vagy estudiante como egyben. maestro, Az vagy, buscador aki como keres, descubridor. Your és az is, questions aki open talál. pathways. Your discoveries illuminate them. Kérdéseid Tus utakat preguntas nyitnak, abren caminos, tus felfedezéseid pedig descubrimientos los megvilágítják iluminan. azokat. In awareness, ask, what am I seeking now? Éber En tudatban kérdezz, conciencia, mi pregunta, ¿qué az, es lo que amit estoy jelenleg buscando ahora? keresek? What deeper truth is ready to be found? Milyen mélyebb ¿Qué verdad igazság kész profunda rá, está hogy lista para ser megtaláljam? encontrada? Am I ready for more evolutionary smiles? Kész vagyok Estoy több lista evolúciós para mosolyra? nuevas sonrisas evolucionarias. In the light of these questions, the calibration continues
according to your inner wisdom. Ezen kérdések A la luz de fényében a estas kalibráció preguntas, la folytatódik calibración belső continúa de bölcsességeddel acuerdo con tu összhangban. sabiduría interior. This is beautiful. Now we are at DNA layer number 8, light fiber number 8. És jön a Ahora DNS estamos en la 8. capa de ADN rétege, número 8, la egyben a fibra 8. número 8. húzal, And here we have Akashic record and multidimensional master in practice. Akasa acá tenemos el feljegyzés registro és akáshico multidimenziós y la mester a maestría en gyakorlás práctica útján. multidimensional. Affirm, I choose to live my life as a multidimensional master in practice. Erősítsd meg! Afirma, yo Azt elijo vivir mi választom, hogy vida como un életemet maestro en multidimenziós práctica mesterként élem a multidimensional. gyakorlás And útján. contemplate. Majd Y fontolgasd. contempla. Mastery beyond perfection is pure presence. A mesterlét La maestría, túl a más allá de la tökéletességen perfección, es maga a presencia tiszta pura. jelenlét. It is the satisfying practice of expressing wisdom in everyday life. Es la A práctica bölcsesség satisfactoria kifejeződésének de jól expresar eső gyakorlása sabiduría az en la vida a diaria. mindennapi életben. And from my heart to yours, És mi a corazón szívemből al a de ustedes. szívedhez most of the time. legtöbbször. La mayor parte del tiempo. In awareness, ask, where is my mastery already alive? Ébertudatban En kérdezz conciencia magadtól, pregunta, hol ¿dónde élő már está most mi maestría mesteri ya minőségem? viva? How can I practice my mastery with compassion for myself and others today? Miként gyakorolhatom ¿Cómo ma puedo practicar mi mesterlétemet maestría con compasión együttérzéssel hacia mí mismo önmagam y és los demás mások iránt? hoy? In the light of these questions, the calibration continues according to your inner wisdom. Ezen kérdések A la fényében luz a de estas kalibráció preguntas, la folytatódik calibración continúa belső de acuerdo bölcsességeddel con tu összhangban. sabiduría interior. DNA layer number 9 and light fiber number 9 allow the frequency to move through your field, reveal itself to you. DNS 9. rétege Capa és de a ADN 9. número húzal 9, jön, fibra de luz número engedd, 9, hogy az permite energiafrekvenciája átáramoljon frecuencia lényedbe se és revele feltárja ante ti. magát előtted. This is healing and completion. It's a completion, cycle, and transformation. Ez a gyógyulás Esto es és sanación y beteljesedés rétege, completitud. Es un és ciclo de beteljesedő completitud y ciklus és transformación. transformáció Affirm, egyben. I honor all cycles of completion and step into the transformation with grace. Erősítsd meg! Afirma, Tisztelem yo a honro todos beteljesedés los minden ciclos de ciklusát, completitud y és camino hacia la áldottságban lépek transformación con az gracia. átalakulásba. Contemplate. Fontolgasd. Contempla. Completion upon completion upon completion, and so on is liberation. Egyik La beteljesedés a másik completitud után, sobre la egyre tovább completitud és sobre la tovább completitud y así a es felszabadulást liberación. jelenti. Transformation is your birthright. A La transformáció transformación es tu születési derecho jogod. de nacimiento. In awareness, ask, what is completion to me? Ébertudatban En kérdezd, conciencia mi pregunta, ¿qué számomra es la a completitud para beteljesedés? mí? What is ready to complete today? Mi az, ami kész ¿Qué está listo beteljesedni ma? para completarse hoy? What transformation is inviting me to say yes? Milyen ¿Qué transformáció hív meg arra, transformación me hogy está igent invitando a mondjak? decir que sí? In the light of these questions, the calibration continues Ezen according kérdések to your inner fényében wisdom. a kalibráció A la folytatódik luz de estas preguntas, belső la calibración bölcsességeddel continúa de összhangban. acuerdo con tu sabiduría interior. We're almost done. 3 more fibers. Take a deep breath and refocus. Ya casi terminamos, Még 3 fibras 3 más. húzal vár Tomen ránk, una védj egy mély respiración profunda y lélegzetet, és reenfóquense. Here, the fókuszálj focus újra. of the teaching brings about the frequency I am universal intelligence and A presence. tanítás fókusza Acá itt el az enfoque de la egyetemes enseñanza intelligencia brinda és la frecuencia jelenlét. del yo soy, Én vagyok. inteligencia y presencia universal. DNA layer number 10 and light fiber number 10. Ez a DNS Capa 10. del ADN rétege és a número 10 10. húzal. y fibra de luz número 10. This is divine intelligence layer and the leap of new consciousness. Isteni Esta es la intelligencia capa de la rétege és inteligencia divina új y el tudatosság salto de ugrás. nueva conciencia. Here comes that cool energy even more. És Y aquí jön viene is ez esa a hideg energía fresca energia, aún ez a más. hűvösség. Affirm, I take the leap into new consciousness. Afirma, Erősítsd. yo doy el Ugrom salto az új hacia la nueva tudatosságba. conciencia.
Intelligence becomes illumination. Az intelligencia La inteligencia se megvilágosodássá vuelve válik. iluminación. Contemplate. A new thought opens a new universe. Fontolgasd. Egy Contempla, új un nuevo gondolat új pensamiento abre univerzumot un nyit. nuevo universo. A new insight opens a new Egy reality. új belső Una nueva meglátás új introspección abre valóságot una nyit. nueva realidad. In awareness, ask, Éber En tudatban kérdezd conciencia, meg, pregunta, what new consciousness is emerging within me? milyen új ¿qué nueva tudatosság sarjad conciencia está bennem? emergiendo dentro de mí? What insight is ready to illuminate my path? Milyen belső meglátás ¿Qué kész introspección está megvilágítani lista para ösvényemet? iluminar mi camino? In the light of these questions, the calibration continues according to your inner wisdom. Ezen kérdések A la fényében luz a de estas kalibráció preguntas, folytatódik, la calibración belső continúa de acuerdo bölcsességeddel con tu összhangban. sabiduría interior. Hey, you beautiful evolutionary co-creators, we are now at DNA layer 11 and light fiber 11. És Queridos szépséges co-creadores evolucionarios, valóságteremtők, estamos ahora en la elérkeztünk capa a de la DNS ADN número 11 11. y la rétegéhez és a fibra de luz 11. número 11. húzalhoz. Here the frequencies are of the sacred feminine and the masculine wisdom. Ez a Estas szent son las nőiség és frecuencias del femenino sagrado férfiúság y la sabiduría bölcsességét masculina hordozza, And the bridge of harmonious intelligence. valamint a harmonikus y el puente de intelligencia la hídja inteligencia egyben. armónica. Affirm, claim this, please. Erősítsd, formálj rá jogot. Afirma, clama esto. I am an ever evolving bridge of harmonious intelligence. Harmonikus Yo soy intelligencia un mindig puente fejlődő siempre hídja en vagyok. evolución de inteligencia armoniosa. Contemplate as you feel your mind and your heart harmonizing. Contempla Fontolgasd, mientras miközben sientes cómo érzed, se ahogy armonizan elméd tu és mente y tu szíved corazón, harmonizálódik. Logic and intuition aligning. Logika cómo és se alinean intuíció tu lógica y tu összehangolódik. intuición. The masculine and feminine within embracing. A férfi és El női masculino minőség y el ölelkezik femenino benned. interno se abrazan. In awareness, ask, what within me wants to harmonize today? Éber tudatban En kérdezd, conciencia, mi szeretne pregunta, ¿qué harmonizálódni ma dentro de bennem? mí se quiere armonizar hoy? How can I become a brilliant bridge of understanding? Hol és hogyan válhatok a ¿Cómo me puedo megértés volver brilliáns un puente hídjává? brillante de comprensión? In the light of these questions, the calibration continues Ezen kérdések according to your fényében inner a wisdom. kalibráció A folytatódik, la luz de belső estas bölcsességeddel preguntas, la összhangban. calibración continúa de acuerdo con tu sabiduría interior. And finally, DNA layer 12 and life fiber 12. És végül a Y DNS 12. finalmente, la capa rétege del és a ADN número 12. 12 y la húzal fibra de jön. luz número 12. Unity and infinite light and the spiral of embodied multidimensionality. Egyesültség és Unidad végtelen y fény, luz infinita y el valamint espiral de la megtestesített multidimensionalidad multidimensionalitás encarnada. spirálja. I embody my multidimensional light. I continue to spiral into my infinite self. Megtestesítem Yo multidimenziós encarno mi fényemet. luz Tovább multidimensional. spirálozom Yo végtelen lényem continúo en felé. espiral hacia mi ser infinito. Contemplate. There are 5 octahedral templates above your head glowing. Fontolgasd. Contempla. 5 Hay mintázat 5 található a plantillas de fejed fölött, octaedros sobre oktaéder tu cabeza mintázat. brillando. Ragyogóan Sense your fénylik consciousness mindez. rising. Intuye Érzékeld cómo tu tudatod conciencia se eleva. emelkedését. Sense your multidimensional self opening, unfolding. Érzékeld multidimenziós Siente cómo önvalód se abre, cómo se kibontakozását. revela tu ser multidimensional. In awareness, ask, what does unity feel like within me now? Éber tudatban kérdezd, En conciencia milyen pregunta, ¿cómo milyen se siente érzés la most bennem unidad az dentro de mí egyesültség? ahora? What new dimension of my authentic self is ready to be lived? ¿Qué Milyen nueva új dimensión dimenziója de ser lényemnek auténtico kész está életre listo para ébredni? ser vivido? In the light of these questions, the calibration continues according to your inner Ezen wisdom. kérdések A la fényében a luz de kalibráció estas preguntas, folytatódik, la belső calibración continúa de bölcsességeddel acuerdo con tu összhangban. sabiduría interior. Dear beautiful evolutionary co-creators, Gyönyörű Hermoso, evolúció querido teremtők, co-creador evolucionario. may valóságteremtők. your DNA and your luminous fibers of energy and knowledge harmonize in every breath, every thought, every action.
harmonizálódjanak tu ADN DNS-ed y tus fibras és luminosas fénylő de energia energía és y tudáshozalaid conocimiento minden se armonicen en cada lélegzetvételeddel, respiración, cada minden pensamiento, gondolatoddal, cada acción. minden tetteddel. May you remember, you are infinite love and expression. Emlékezz Y rá que puedas mindig, recordar que eres amor végtelen infinito en szeretet expresión. kifejeződése You vagy. are the great evolution embodied. A testet Eres öltött la gran nagy evolución evolúció encarnada. vagy, And so we are. és Y mi así így somos. vagyunk. Deep breath. Respiración Mély profunda. lélegzet. Oh, I can't be shaken around. No Nem puedo estar tudok moviendo. nagyon mozogni, pedig az energiák mozognának. How are you? Hogy ¿Cómo érzitek están? magatokat? Beautiful. That clear, cool energy radiated from my spine and throughout my entire nervous system in this physical body. Ez a Esa hűvös, energía hideg fresca y clara energia irradió a través de mi áramlott, columna sugárzott az hacia todo mi egész cuerpo gerincemből, físico. fizikai This is testemből és az just the beginning of the idegrendszeremből is. frequency we will work with this Ez year. még csak a Este es el comienzo de la kezdete a frecuencia con la que vamos frekvenciáknak, a trabajar amikkel este idén año. dolgozni For fogunk. those of you who feel called to this work, there's a link you can go to find out more about what we're doing in 2026. Aki érzi a Y los que se hívást, sientan atraídos a este trabajo, Good. meg ahí hay tudja un majd link nézni donde egy pueden conocer linken, más del hát trabajo que legalábbis vamos a hacer este angolul, 2026. hogy And mire fog remember, sor when you kerülni study with me, you get the 2026-ban. documents, you get the actualization, the PowerPoint, and you're able to transmit these frequencies. És ha úgy döntesz, Y hogy recuerda que cuando estudias conmigo, csatlakozol, obtienes las akkor actualizaciones, el meg fogod PowerPoint y kapni a puedes enseñar esto, dokumentumokat, transmitir esto. I'm very a committed that we co-create PowerPoint together. prezentációt. Me siento muy comprometida Nagyon a que co-creemos juntos. I honor elkötelezett your vagyok ez unique iránt. presence and all the tools that you have and use and your unique Tisztelem az expression. egyedi Y yo honro tu presencia única jelenlétedet y todas las minden herramientas que eszközben, usas en amit tu expresión használsz única. Thank egyedi you for joining me here önkifejezésedhez. today. Nagyon Gracias köszönöm, por hogy reunirse conmigo aquí kapcsolódtál hoy. ma, And I do hope to see you again in February. és hát remélem, Y hogy espero verlos de nuevo februárban en febrero. találkozunk. I think the collar will be off by then. We'll find out. Meglátjuk, hogy addigra ez a Espero que gallér lekerül-e el rólam. collar esté ya fuera, veremos. So now I'm going through the pages and I'm seeing you. Y ahora voy Most pasando nézem aquí megint por a las ventanas y los képeket, veo. I see you. látlak I want to titeket, start saying names. Quiero empezar a decir nombres. és hát We'll be here ezek another a half hour, képzések but I magyar see your tolmácsolással beautiful is elérhetőek faces. lesznek. Podemos estar acá media hora más, pero veo sus rostros. Magyarul Oh, is megy it's been a majd ki while e-mail, for some abban of you. lesz a Thank you for megfelelő coming link, csak today. ennyit tettem volna hozzá így. Ha pasado tiempo con algunos de ustedes, gracias por venir hoy. Nagyon köszönöm And tehát, hogy many itt of you I know vagytok. I'm going to see in February. We journey together Tudom, hogy quite sokan well. közületek Muchos jönnek de ustedes sé que los februárban voy a is, ver en hiszen febrero együtt porque járjuk ezt az estamos utat. caminando juntos muy bien. Now remember, you're going to get this copy. You're going to get the document of this activation. És Y recuerden que egy-két van a napon obtener belül ennek a este mai documento de la aktiválásnak is activación. Use it kiküldjük for yourself as you see az fit. írott változatát, Úselo tehát para ustedes mismos használjátok si es aztán que otthon, quieren hacerlo. Know that gyakoroljatok every vele. energy tool I place in your hands, you're working with the lattice. Minden energia Y eszköz, sepan amit que a con kezedbe cada herramienta teszek, energética az que yo olyan, hogy pongo a en sus hálóval manos, dolgozol. están trabajando con el entramado. This is the 38th year I get to work with this Ez lattice. a 38. Este es el év, año hogy a número hálóval 38 en que estoy dolgozhatok, trabajando con este entramado. And by next year, I start to release it to the public in a whole different way. és jövőre egy egészen Y új desde el módon próximo año lo voy a liberar al kerül majd a público de una manera nyilvánosság muy elé. singular. So when I reach the 40th year, this work for me is complete. Úgyhogy amikor majd Y para elérkezek a que cuando 40. llegue a su año 40, este évfordulóhoz, trabajo para mí va a estar számomra completo. legalábbis beteljesedik ez a munka. Aztán Y meg újra comenzamos kezdődik az nuevamente. egész. There's that spiraling Jön going az a on. spirál, ami felfelé Es esa halad. espiral que va hacia arriba. Two awarenesses that absolutely challenged everything I believed as someone who awakened when I was 22.
Y És dos két conciencias ilyen que lo tudatosodás, desafiaron todo cuando ami kihívást alguien jelentett que számomra, despertó cuando tenía mikor 22 felébredtem años. 22 I spent évesen. 15 years trying to get out of the body to the divine, the higher self, to all these other realms. 15 Yo éven pasé át szerettem 15 volna a años testből intentando salir kilépni del és cuerpo hacia el ser szárnyalni a superior, szellemi hacia estos otros szférákban. reinos. And when I received the lattice, I was told it happens in your body. És amikor a Y hálót cuando recibí el megkaptam, azt entramado, se mondták me azzal dijo együtt, que hogy sucede en ez tu a cuerpo. testben I was történik. quite disappointed. És Estaba muy csalódott decepcionada. voltam. No mountaintop, Nincs semmi No hegycsúcs, teníamos que ir a la punta de la montaña, no white robes, fehér leplek, no teníamos amiket que usar túnicas felölthetünk. blancas, nobody cleaning for me, none of that. no hay Senki ninguna más nem fog limpieza helyettem kitakarítani? corporal, nada. Semmi ilyen? I adore being incarnated in the body. Yo adoro De estar azóta encarnada en el már cuerpo. I nagyon-nagyon adore seeing the szeretek divine a in testben details élni, of my daily life. és az Adoro Istenit ver bevonni lo a divino en mindennapi los detalles életembe. de mi vida diaria. It was quite the surprise that it all happens in the body. Úgyhogy hát meglepetés Fue volt, toda hogy una ez mind-mind sorpresa a de que testben todo ocurra en el történik. cuerpo. And the other thing that, to use the terminology for the time that bummed me out, I don't know if that's going to translate, but És Y egy también para usar másik otra terminología con ese kifejezés, tiempo que amitől fue teljesen desafiante. oh yes, the Zen ledöbbentem, proverb: before enlightenment, cut wood, carry water. Afterwards, vagy amitől így same darn thing. kiakadtam. Sorry, Peggy. Oh, someone put the Zen proverb up that said, before enlightenment, chop wood, carry water. Before enlightenment, Valaki yeah. beírta a Sí, no, que alguien puso hozzászólásokba, ahí un hogy van egy proverbio de zen la iluminación de cortar madera mondás, y hogy a llevar agua. megvilágosodás And I előtt call enlightenment vágd a wholehearted fát, presence. I hord a love vizet. that. Y yo a la Megvilágosodás után iluminación le vágd a llamo fát és hord a presencia de todo vizet. corazón. Me gusta eso. So that's what the lattice is about. It's a wholehearted presence. A háló pedig Y de a eso se teljes trata, el szívű entramado es una jelenlét. presencia de todo corazón. The other thing was that there's no goal. There's no finishing. What? Egy másik dolog meg az volt, hogy nincs Y lo vége otro es que no sose, hay nincs objetivo, egyfajta no hay un lezárás. término. ¿Qué? Micsoda? Now I'm comfortable with it. I'm actually mostly excited about it. Most már To be ez very honest. kényelmes számomra, és Ahora me siento izgatottságot cómoda con is eso, de hecho, mayormente érzek miatta. emocionada. We are constantly spiraling upward. Folyamatosan, Estamos folytonosan spirálozunk constantemente felfelé. ascendiendo en espiral. And that's the exciting part. És ez az Y izgalmas esa es la rész. parte emocionante. Loving us greatly. Nagyon szeretem Nos amo magunkat. inmensamente. That frequency of infinite love when I was 22 absolutely transformed me and changed me A forever. végtelen szeretet Esa frekvenciája, resonancia de amit amor infinito 22 éves cuando tenía koromban 22 éreztem, me teljesen transformó átformált. absolutamente para siempre. That frequency of infinite love is who we are within the core of our A being. végtelen szeretet Esa frekvenciája frecuencia del az, amor akik infinito es quienes vagyunk somos lényünk en el centro de nuestro magjában. ser. The more of us who can incarnate and live in this frequency, the better. Minél többen Y tudjuk ezt mientras más de nosotros megtestesíteni és podamos encarnar y élni ezt a vivir en esta frekvenciát, frecuencia, es annál jobb. mejor. And I'm talking about a love that is alive, electrical, and Olyan transformative. szeretetről beszélek, ami Y hablo de un élő, amor que está elektromos és vivo, que es átalakító eléctrico y erejű. que es transformador. So from 22 to 74, I'm still a maniac over infinite love. Úgyhogy 22 éves korom Desde los óta, bár 25 most a los 74 vagyok, 74 sigo azóta siendo is una a végtelen maniática del amor szeretet infinito. And I hope you are mániákusa vagyok, maniacs with me. Y espero que ustedes és lo hát sean también remélem, hogy conmigo. velem tartotok ebben. Yes. And February is the beginning of the first course. Somebody asked what's in, but it goes throughout the year. There'll be a month we work, a month we take off, a month we work. You'll learn more about the program. We can send something to you if you'd like. Valaki Y kérdezte a sí, en febrero hozzászólásokban, hogy comienza el programa februárban, de igen, todo el año. februárban Vamos indul a az új trabajar un mes sí, otro no. sorozat, Y, ez a y ya van a megvalósítás tener más sorozat, ami información si así lo képzés is quieren. I egyben, see és Natalie az says egész we are év all folyamán love folytatjuk, maniacs. tehát This is lesznek great hónapok, company we amik keep here. kimaradnak, de ez egy Y ilyen veo que Natalie dice que folyamat somos lesz egész todos évben. maniáticos del amor. Eso es una gran compañía que mantenemos. Again, thank you all for being here today. Those of you who are in this now time and will watch this later in another now Még egyszer time. megköszönöm Y a gracias a jelenlevőknek, todos por hogy estar itt acá. voltak Están aquellos que lo a ven most en este időben, momento del és ahora, otros azoknak que lo is, van a akik ver en otros később momentos del egy ahora. másik most időben In just a csatlakoznak. moment, together we're going to say, loving us greatly.
En un És aztán momento mindjárt juntos vamos a kimondhatjuk együtt, decir hogy nagyon que szerettem nos magunkat, vagy nagyon amamos szeretjük magunkat. inmensamente. You Készek ready? vagytok rá? ¿Están listos? Unmute yourself. Let's Úgyhogy go. kapcsoljatok be a mikrofont, és mondjátok, Ustedes muy nagyon bien. szeretjük Loving magunkat. us greatly. Te amamos Greatly. Loving us. Amamos Te inmensamente. amamos inmensamente. Amor, amor, amor. Amamos inmensamente. Vamos inmensamente, Pei. Yes. You are not alone. Gracias, Pei. Love, love. Right. Of the world. Thank you, Peggy. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Love. Thank you so much. Gratidão, gratidão. Nagyon Love you, szeretjük Pei. magunkat. Gracias. Gracias, Nagyon Pei. szeretjük magunkat. Muchas gracias.